tatárjárás idején hát kellett meneküljenek, kimentek a hegyre. Átnéztek a hegytetőről a másik völgybe, és látták, hogy Beződ az a terület, Böződ, na építsünk ide egy falut, így lett Böződ. Aztán a böződiek kicsit terjeszkedtek, eljöttek Folyón felé, és azt mondják, ez még szebb Böződ. Na építsünk ide egy másik falut, és így lett Böződ új falu. Ez volt az alsóbereg, felsőbereg, itt volt a fotballpályánk, itt játszottunk egész felnőtt korunkig, fotballoztunk minden vasárnap. Ez Ravai domb, ez tilalmas, Bütülyemet, túl is tilalmas, itt lehetett kimenni Farkasgyepübe, itt van egy utca kifelé a Vasvár, ez Küsmező, Kincsesgödör, ez a hegytető, ami a legmagasabb Újfaluba, ez Szépcserének hívják. Kész, nem tudok beszélni. Semmi baj. Azt érzem, hogy még 26 év után is elfog az sírás, hogy ott kellett hagyjam a falat. Rengeteg savanyú arc, öreg bácsik, nénik peregnek le előttem, mikor hallom Bözödújfalunak a nevét. Az egész gyermekkori emlékem benne van ebben a szóban. Voltak zsidók, cigányok. Hát románok olyan románok voltak, hogy nem tudtak jól románul, de románnak tartották magukat, mert román volt a világ. Nem volt kiválasztás, hogy ez ilyen vagy olyan származásról, vagy vallásról, vagy ügyes, rendes népek voltak. Azt itt nem is kapjuk meg soha. Soha. Nem voltak irigyek az emberek. Erősen barátságosak voltak. Sokan voltunk, sokfélék, igaz, mert mindenféle nemzet volt, de nem volt baj. Na, én sem voltam jobb a többinél, hát volt egy barátom, Kinda Jóska, ketten még olyant is csináltunk, hogy télen elmentünk síjezni. Nem mentünk iskolába. Hegyeken síjeztünk, aztán még ki is kaptunk, mert mindig szerettem a kutyákat, és eljött velem a kutya, és az édesapám észrevette, hogy a kutya nincs itthon, azt mondja, na a kutya nincs itthon, akkor Áron nem ment iskolába. Valaki megfőzte a tejet, kitette az ablakba, hűljön, már mindjárt meg is ittuk. Akkor még elmentünk, néztük meg, hogy szerelmeskednek a fiatal, nagyobb korúak, mint mi. Bebújtunk a tornács alá, és akkor hallgatóztunk, mikor kikísér alá, hogy puszia meg, vagy mi lesz a dologban, így gondoltuk, meglessük. Kijött a részeges apja a lánynak, s nem ment ki, rögtön pisírt a tornászros, meg nem mertünk mukkalni, folyt a sok pisi a nyakunkba. Mikor nem a kultúrba, akkor csőrökbe táncoltunk. Igen, piriéknit is a csőrbe, gerépiriéknit a csőrbe táncoltunk, kisepertük,
és táncoltunk. Géza bácsi a falu végéről, egyetlen mészáros a faluból, az levágott egy disznót, trancsírozta, flekkenyeket vágott és sütötte, és a nép sörözött, flekkentevett. Jó szórakozás volt, jó mulatság volt. És ez azért emlékezetes nekem, hogy én a csűrt ki kellett seperjem. A testvérem azt mondta, kapsz 50 banit, és ezzel elmész, és Géza bácsi, aki levágta a disznót és sütötte a flekkent, erre az 50 banira ad neked zsíros kenyeret. Hát én olyan szívesen sepertem a csűrt, hogy én kapjak zsíros kenyeret. 70-ben volt egy nagy árvíz, ott sok házat el is vitt a Küsmőd. Azután már emlegették a gátnak a szabályozó gátat kell építeni a Küsmődre, mert az Erdőszentgyörgyi Kisküküllő, ugye ott ömlik bele a Küsmőd, az is veszélyeztetve van, mert hatalmas víz ment le, és akkor a többi helyiséget is fogja érinteni ez a víz. Arról is szólt az első terv, hogy csak Bözödújfalunak egy pár mélyen fekvő házát bontják le, és építik fel távolabb, magasabban fekvő részre. Ez az iskola körüli házakról volt szó csupán. És ez nem is zavarta az újfalviakat sem, hisz tudtuk, láttuk, átéltük, hogy mit jelent az árvíz és annak pusztítása. Eleinte senki nem hitté. Mindenki csak kacagta, hogy ebből se lesz semmi, ide gátat, hol hát ez létezik ilyen. És a végén már 74-ben már, mikor jött a második árvíz, akkor már komolyabban nekifogtak, és kezdtek építkezni, hoztak gépeket, és mit tudom én, mértek, a mérnöki dolgokat elkezdték intézni, és akkor már felfigyelt a nép, hogy na, ebből baj lesz, mert tényleg megvalósul a gát. A Kárpátok géniusza, Ceausescu, ugye, hát egy határozatot hoztak, hogy a falukot betelepítik városra. Ez nagyszerű dolog volt ott az akkori vezetőségnek, persze, akik behódoltak, hogy akkor Bözödújfalu elköltözik. És azután áttervezték a gátcsinálást, terveket átdolgozták, és a falunak kimondták az ítéletet. El kellett költözni. Halmán Lilla fingja nem volt Ceausescunak, hogy pont Bözödújfalut eltüntesse a földszínéről. Ez egy olyan valakinek a viszketettsége volt, hogy a falurombolás. Ez 100%-ra mondom, hogy nem éppen az volt, hogy most már azért, hogy románok, magyarok, szászok, cigányok, mindenkik éltek Bözödújfaluba, és éppen azért fel kellett, az már nem. Ez biztos ezért volt, ezért az árvízvédelmi rendszeré volt. Mikor elmentem katonának 75-ben, akkor kezdtek a gátnak, és utána leszereltem. Azt mondták, hogy nem megfelelő a hely a gátépítésnek, mert palás, tehát elől, ahol most van építve a gát, maga a támfal. Egyik mérnök nem merte vállalni, és azt mondták, hogy le van fújva, nem lesz építve gát. És én azután fogtam meg is a szobákat, otthon belül elkészítettem. Ahhoz, hogy nem telt el, mit tudom én, 2 év, újból nekifogtak a gátépítésnek. Aztán kimentünk, én is voltam Bukarestbe, a parlamentbe, Kovács Andor író vezetésével. Amikor kimentünk, hát mi azért mentünk, hogy legalább Mindgyulak után építsenek házat nekünk is, hogy hát legyen hova menjünk. És azt kértük, mikor bementünk, hát azt mondták, hogy propagandát szerveztünk. Azt mondták, hogy ez állami terv, ez ellen nincs mit tenni. Mikor hazajöttek, már a vásárhelyi szekuritáti ott volt, már kezdték őket licitálni, hogy na, mit beszéltetek, és mit biztossátok a népet, és akkor megbeszélték velek, próbálták ajánlni, hogy már mint hogy a falu
Reok hallgat, mert őket választotta a küldöttnek, próbálják meg Rea beszélni a falut, hogy költönözön ne mindenki, ne kötekedjen, s ne próbáljon ellenállni. 80-as évek közepén már felmérés készült minden házról, minden benvalóról, és azt fel is értékelték. Inkább leértékelés, mint felértékelés a házaknak. Azért mondom leértékelés, mert hát kaptak egy bizonyos kártérítést, ami 35 000 volt a maximum a faluban. De adtak 5-öt is, vagy 10 000-et is, akkor, amikor egy Dacia 70 000 lej volt. Olyan volt, mint az ítélet, a halálra ítélt, mit érez. Az sajnos minden öreg bácsit, nénit így érintett. Sírtak, zokogtak ott, kankos pálcával jövőmenő, hargasátú nénik, el kell költözzenek. Hát sajnos nekem is könnyed sor a szemembe. Gyermekek mind mondták, édesanyám, visszük le. Nem menjek. Azt mondtam, én nem menjek, én itt jó helyt vagyok. Édesanyám, nem tudunk feljönni annyit, hogy lássuk magát, de ott le tudunk menni magát. Ó, hagyjátok el. Nem menjek soha, amikor mások mennek, elmenjek én is. Na igen, de mit történt? Egyszer jöttek, remorkával, azt hiszem, megálltak a kapu előtt, semmi beszéd, költözünk. És kellett költözni. És én ültem a tetején, végig sírtam. Igen, bizony. Nagyon rossz érzés volt. Nagyon-nagyon rossz érzés volt. Sokan abba bele is haltak, ugye, az elköltözésbe. Ismertem egy bácsit, Sanyi bácsi, azok a Zsilvendin bányászkodtak, és nyugdíjas életjükre jöttek haza, itt meg szép benvalót csináltak. Kötöztették le Erdőszentgyőre, a szegény bánatába jött hazafelé, és a Küsmöd partján felakasztotta magát. Nem költözött le az Erdőszentgyörgyi, úgy hívtuk, hogy gettó lakások. Ilyen garzon lakások voltak sorba építve, hasonlítottak az akkori kollektivistálókhoz. De az volt a borzasztó, hogy úgy, ahogy volt, mindenkinek a WC-jére, ganédombjára, mindenre úgy, ahogy volt, és mindent, hogy nem pucoltak ki semmit, úgy reeresztették arra a sok macsokra, hogy nem is víztároló, hanem macsoktároló tó. Olyan házba jöttünk, hogy se villa, se padló. Mama hazament, mikor beköltöztünk, mert vasárnap költöztünk ide. És elment haza, Újfaluba, hogy ami bútor ott maradt, holmit, a ruhákat, hogy rakja össze, az egerek ne egyék meg, én elmentem munkába, délutános voltam. Lett egy csorgó eső, egy nagy eső, és jöttem haza, és a zágyak ezelőtt fel voltak vetve. A légi módiason a paplons, párnas volt. És mama legfelját tett a vendégpaplant. És ágyterítő volt rá a tévé ügyesen. Mikor megérkeztem haza, az ágynak a kellős közepéből kivittem 2 vider vizet. Akkor elgondolhatott, hogy milyen ott hagyni a falut, és itt egy olyan házba költözni. Aztán úgy építettünk, hogy legyen. Nem volt könnyű az életünk. Elég nehéz volt, de nincs mit csinálni. Sós így adta, így kellett jó legyen. De nem vagyok bele nyúl. Újfalu megvan, ha most is otthon volnánk, biztos, mert hazamentem. Jába volt a nagyház itt megcsinálva,
úgyis hazamentünk volna a kicsi faluba. Az egy szomorú emlék, amikor mentünk másodévbe, és ott mentünk ki a szőlőben mellette, és mindenki sírt, hogy látta a lépcsőt. Csak a lépcső látszott ki a vízbe. Hát, volt egy pár alkalom, amikor húgommal is sírtuk magunkat utána. Még most a 2000 után is, mert a falu találkozóra rendszeresen elmegyünk, és egy alkalommal lementünk oda a falu végére is. Ugye augusztus első szombatján van a falu találkozó, hát nagyon jól érezték magukat a tó körüli nyaralók, halászok, ottan sátrazók, és akkor a házunk alatt királyba lementek. Húgommal ugye szokottuk, hogy a környékbeli a fürdőzők csak csodálkoztak, hogy mi lehet ezekkel, hogy így. Aztán mentünk, és felfogadtuk, hogy többet nem megyünk oda. Tavasz folyamán visszamentünk, az ablakból halásztak, mert ugye már fel volt töltve, halásztak az ablakból, és amikor bementem, és mondtam, hogy hát kedves uram, ez az én portám, én itt születtem, ordított nekem, hogy maga mit keresít, ez már senki, miért nem vitte el. Szóval rettenetes volt. Ezt nem lehet kimondani. Nem lehet kimondani. A kicsi holmiát az ember összerakta, batyuszta, s hozta. Már az utolsó időkben nem tudtam menni a találkozóra se, mert nem volt ki. De azelőtt, mikor jártunk, hát jó érzés volt, mert mindenkivel, ugye jöttek a rokonok, aki nem volt rokon, s újfalusi volt, az is jött. Hát nagyon-nagyon egy élmény. És úgy örventünk egymásnak, hogy láttuk egymást. Sírtunk egyet. Nem volt mit csinálni, annál több. Katasztrófa volt. Azután borzasztó volt, hogy ott nem volt, csak a sírás volt. Minden kettő összebarul, csak a sírás volt. Hát borzasztó volt. Még utána 2-3, utána már ahogy az idő telt, hát mindenki egy kicsit jobban belé törődött, de az aztán erősen borzasztó volt. Már kezdetben az volt a tervem, hogy az emlékhelyre ugyanúgy építjük fel a Kopjafa falut, ahogy volt a falu. Tehát az utcákat megfelelően, kanyarokkal, minden, a kopjafákat úgy helyezzük el, hogy a szembes szomszédok is találjanak. Tehát ha végigmegy valaki a falun, akkor a falu utcájának két oldalán azokat a házakat találja a kopjafa képébe, amelyek egykor álltak. Egy esztendőben most, miután levonta oda, 2-3-szor menjünk most is. Falu találkozókor. Világításkor szoktunk menni. De nem jó érzés hazamenni. Főleg most, hogy Kopjafából a falut megalakították, most már nem jó. Most még rosszabb, mert az ember lássa, és tudja, hogy azon a részen, ahogy van állítva, mert csak ugyanúgy vannak állítva, hogy voltak a házak. És most már még rosszabbul esik. Lássuk, hogy Kopjafa van a házunk helyett. Most már a táj nem olyan szép, bokros, a szép Csillaghegy is be van fásulva, ezek hát nem is lehet összehasonlítani. Aztán mikor lássa az ember ott, hogy a falu víz alatt van. Nekem ez a legszebb. Még most is. Elmegyek, az ismerős fák, dombok. Az ember ott egy kicsit az emlékeivel feltöltődik. Ennyire fájó már nem tud lenni a fiataloknak sem, nagyobb része már nem is ott született.
Ez már csak az érzi, aki ott született. Első perctől bözödi tó, mi hiába mondtuk, hogy bözöd, köszöni szépen, jól van, hál' Istennek, nem erre a sorsra jutott, amire Újfalu. És mindenfele, aki tudott segíteni, hogy ez nem Bözöd, mert Bözöd-Újfalu, de látom, nem tudják megszokni. Fel vagyok háborodva. Olyankor kiabálni is tudok. Hát igen. Ha nem a bözödiek jöttek el onnan, mert mi? Hát igaz, akkor miért mondják Bözödi-tó? Vajon? Tehát nem a bözödieké. Egyáltalán. Azt mondták, hogy éveken keresztül a fecskék hazajártak, és ott köröztek a tóvize fölött, az egykori falu fölött, keresve a régi fészküket. Ne csüggedj el, ha vészek érnek, ha nehéz életed. Jézus szívét felét kitárja, letörli könnyeket. Minden este ott voltam Újfaluban, gondolatban, úgyhogy ott bolyongtam. Hát álmomban is, most is sokszor megyek be a kapunk, vagy a szomszédokhoz. Sokszor így, mikor meg álmomban is végigmegy rajta, erősen jó. Ez a Szombatvári ez lehet. Ez a múzeum. Az a? Ez a biztos. Még úgy is van állítva. Úgy is van állítva. Itt vagyunk. Tehát itt vagyunk. Ez a Pálfi itt való. Ez a Kinda Rózsikája. Kinda Rózsika néni, és akkor... Igen, akkor utána jött a... Geréb Béla bácsi. A Dénes házán kívül még a Kati néni háza ott volt. Ott nem volt, ott megvan az a ház. Meg is van. Hát azt mondod, hogy ez a Dénesé, az édesanyjának a háza ott volt. Ott volt még a kicsi ház. Ott kicsi ház ott volt, hogy ne lett volna. Azt én nem emlékszem. Hát hogy ne lett volna. Meg kell beszélni, meg kell jó beszélni. Igen, a kicsi ház. Ezt egyiket félre kell tenni, mert itt az utcában szemben volt az unitárius templom, igen. a katolikusnál. Igen. Tehát ez egy kicsit arrébb kell. Az unitárius templom az itt volt. Oda szemben volt az unitárius. Itt jól van? Jó, igen. Közöttem mellette volt a Farkas János ház. Ez olyan is, mint olyan. Akkor ez a miénk kapja. Hát nem, itt kéne legyen valahol a Kinda Feri bácsiék házok. Na már itt van, ez az utca, akkor itt. Ez már a Tóspiriéknél jön be az útnél. Mert ide ebbe, ami megy a mezőre. Innen is hiányoznak házak. Itt a kettő között. Koncz Mihály nagyapámék itt laktak valahol. Várjál, ott az iskola után itt olyan víz dolgokat. Hát itt már jöttök le. Nincs jó valami. Kell hagyni, hogy igen. Hát ez olyan Folyomba itt ment fejne az út, itt jött át Bözödre, itt jöttünk fel iskolába. Ez itt nem volt. Ott valami nem tiszta, itt a Küsmödre ment be a... Ezek a vízen túl vannak. A vízen túl van. Igen, túl. Tessék áttenni. Ahogy átámen a víz. Itt az a helyzet, hogy itt kéne legyünk mű, édesapámék, utána mű. De itt ansúfoltság van most. Itt ez jön be túlvízre, itt Tóspiriéknek a háza, ez a... Kovács Pali bácsiék utcájuk az... Hol van? Na melyik az? Nincsen. Ott volt a híd, akkor a tiétek, igen, ez a két ház. A hídon belül. Hídon alul van. Alul, persze, de azt mondom, de itt van, ez a kettő, nem? Akkor itt jön be a szoros. Mellettem jött be a szoros. Csak a víz egy kicsit itt kell jönni. Víz ott kell menjen, ez az utca marad, ez az utca pedig át kell jöjjön.
ez innen kell jöjjön még. Ez nem egyből indult. Ezt magyarázom. Ennyi. Ezt le kell szakítani, ettől az úttól ezt le kell szakítani. Ez jó. Nem kell. Jó. Itt nem be a mások. Nem kell, nem megy odáig, dehogy megy. Itt volt a Péter. Úgy volt. Mit csinált az Péter? Mi az? Hát nem ment át az a... Az, hogy nem nagyon van befejezve, bejöttek a házak a patakig, látod? Már meg kicsit meghosszabbítsuk, akkor eltér pontosan idáig. Ezt lefestem. Igen, ez pedig eltűnik. De ide még mit kell? Nem fejlesztett patakig. Itt még nincs rendben. De hova? Ide. Oda? Jó. Az a Kovács Palota. Oda is kell oda kitenni, csak épp egy kicsit kijebb tenni, mert nem volt olyan nagy különbség ott. Kettőt tegyél oda kijebb, egy kicsit ott van. Román templom mellett oda legyen az utca, hogy jöjjnek el. Jó. Az legyen Lupu Endre bácsi. Vissza, tedd vissza. Oda. Nem kell kimenni, csak egy kicsit. A közé volt, majdnem összeértek a házak. Itt van a román templom, itt van a Lupu József házunk, és ide húz egy kicsi sárgát ide a kettő közé. Csak oda. Csak ide a kettő ház közé. Bentről onnan a föltól. Csak úgy a házak végig Az látom, az, úgy volt. Na ez elég, Péter, elég. Elég, mert ott a 3 ház volt. Házadot teszed oda pontosan a sarokra. Házadot tedd a sarokra. És akkor a Feriékét, a Igen. Máté Feriékét, Na úgy. nem még azon elől a... Máté Zoli. Az a tiéd. Az a tiéd.